Komm bitte nach Hause zu Mama. Mama möchte nur, dass du nach Hause kommst. Du bekommst keinen Ärger, kein gar nichts. Mama möchte dich nur wieder in den Arm nehmen. Bitte kuscheln, bitte komm nach Hause. Dir ist keiner böse. Komm einfach nach Hause, bitte. 2025. október 9-én a németországi Güstrow-ban egy 8 éves kisfiú nyomtalanul eltűnt. A neve Fabian Lange. Egy átlagos őszi nap volt, amíg minden meg nem változott. A család este jelentette az eltűnését, és hamarosan megkezdődött az egyik legnagyobb keresőakció, amit Mecklenburg tartomány valaha látott. Rendőrök, kutyás egységek, drónok és önkéntesek százai fésülték át az erdőket, a mezőket és a közeli Inselzee környékét. Napról napra nőtt a feszültség, a város pedig lassan egyetlen kérdés körül forgott. Hol van Fabian? A hatóságok szűkszavúan nyilatkoztak, miközben újabb és újabb találgatások indultak a közösségi médiában. Aztán néhány nappal később a keresés egy elhagyatott erdős területre terelte a figyelmet. Ott, ahol a remény már csak suttogás volt. Ez egy valós történet. Egy fiúé, akit egész Németország keresett, és egy ügyé, amelynek az igazsága talán sosem derül ki teljesen. Az események 2025. október 9-én csütörtökön vették a kezdetüket. Fabian ezen a napon elhagyta az iskolát. Egészségügyi okra hivatkozóan hazakéreckedett. Ismétlődő orrvérzés kínoszta. Ez a tény később felkelti a nyomozók figyelmét. Talán valamilyen egészségügyi vagy stresszes állapot volt az ok, ami miatt haza kellett jönnie? Október 10-én pénteken, az eltűnés napján Fabian otthon maradt. Édesanyja dolgozott, a fiú engedélyt kapott arra, hogy kimenjen, játszom. De a szabály egyértelmű volt. Egy megbeszélt időpontra haza kell érnie. A kritikus részlet, amely később a rendőrségi munkát nehezítette, az, hogy Fabian otthon hagyta a mobiltelefonját. És valljuk be, a 21. században egy gyereknél ez rendkívül furcsa. Egy 8 éves, aki otthagyja a digitális köldögzsinort, ez azonnal aggasztó jel lehet. Az anya nagyon aggódott, mivel többször hívta, és nem érte elő telefonon. És az aggodalom nem csillapodott akkor sem, amikor eljött az az időpont, amikor haza kellett volna érkeznie. A telefon néma volt. A szomszédok, a barátok átkutatása nem hozott eredményt. Az anya növekvő pánikja, hol lehet a megbízható fia. Este 8:30 körül, miután saját kétségbeesett keresése kudarcot vallott, az anya a rendőrséghez fordult. Fabian eltűnését hivatalosan is bejelentették. És ezzel vette kezdetét Mecklenburg tartomány egyik legnagyobb szabású keresőakciója. A rendőrség azonnal tudta, hogy egy 8 éves fiúról van szó. Az idő a legnagyobb ellenség. Az akció gigászi volt. Több mint 100 rendőr vonult ki, helikopterek, drónok és speciális nyomkövető kutyák. A közösség is aktivizálta magát, minden bokrot, minden mellékutcát átvizsgáltak. Különös hangsúly került Güstrow azon részeire, amelyek ismerősek lehettek Fabian számára. Az otthon és az iskola közötti útvonal, a barátok házai, a helyi parkok. A kutatás első igazán kritikus nyoma a nyomkövető kutyáktól származott. A kutyák Fabian szagnyomát megbízhatóan követték az otthonától egészen a güstrowi buszpályaudvarig, ahol aztán a legdrámaiabb módon a nyom hirtelen megszakadt. Ez a pillanat volt a nyomozás fordulópontja. Ez már nem egy eltévedt gyermekügye volt. A megszakadt nyom egyértelműen arra utalt, hogy Fabian beszállt egy járműbe, busszal, vagy ami sokkal aggasztóbb, valaki más autójába. A nyomozás fókusza ekkor fordult át az eltűnésből a gyermekrablás vagy az idegenkezűség gyanúja felé. A nyomozók elkezdték vizsgálni a fiú hátterét is. Kiderült, hogy Fabiannak problémái voltak az iskolában.
És hogy mit jelent ez? Zaklatást vagy szorongást? Az első elmélet. Menekülés a félelem elől. A gyermek talán egy intenzív szorongást okozó helyzettől menekült, és ezért kiment a buszpályaudvarra, hogy eljusson valahová, ahol biztonságban érezheti magát. Második elmélet. Út a menedék felé. Felmerült a kezdeti elmélet is, miszerint az apja otthona felé tartott, amely a kényelem és a menedék helye lehetett volna. Vajon valaki felvette a busz megállóban? Vajon segítő szándékkal? Egy harmadik, sötétebb lehetőség. Egy idegennel való találkozás a busz megállóban, amely aztán tragédiához vezetett. A megszakadt nyomvonal a buszpályaudvar forgalma. Ideális helyszín egy tettes számára, hogy észrevétlenül elvigye a gyermeket. A rendőrség ekkor már tudta, egy bűncselekményről van szó. 4. nap. 4 nap telt el reményben és kétségbeesésben. Majd a sötét hír. 2025. október 14-én kedden Fábián keresésének vége szakadt. A fiú holttestét megtalálták. A helyszín egy elhagyatott erdős terület, Klein-Uppál közelében, Rostock körzetben. Ez mintegy 15 kilométerre fekszik Güstrow-tól. Az elhelyezés azonnal azt jelezte, hogy az elkövető szándékosan távol a lakók környezetétől megpróbálta elrejteni a testet, mint egy pánikszerű cselekedetként. A holttest azonosítása rendkívül nehéz volt. Az azonosításhoz szükséges volt DNS analízisre. A rendőrség azonnal a helyszínre vonult és lezárta a területet, amely most már nem eltűnés, hanem gyilkosság helyszíne volt. A boncolási eredmények megerősítették a legrosszabbat. Fábián erőszakos bűncselekmény áldozata lett. A halál oka erőszakos behatás. A rendőrség és az ügyészség azonnal a gyilkosságot feltételezte. A rendőrségi titoktartás itt vált legfontosabb nyomozati eszközzé. Az elkövetés pontos részleteit, az elkövetés módját elhallgatták. Ennek oka a nyomozási taktika. Később csak az a személy adhat megbízható információt a részletekről, aki valóban felelős a fiú haláláért. Ezt az elvet a tettes tudásának nevezzük. A felfedezés módja volt az, ami azonnal a családi és a kapcsolati körre terelte a nyomozás fókuszát. A holttestet nem egy véletlen turista, hanem Fábián apjának volt barátnője találta meg, az apa lakóhelyének közelében, egy kieső helyen. Ez a tény kulcsfontosságú kihívássá vált. Vajon csak véletlen volt? Vagy tudta, hogy hol keresse? A rendőrök azonnal lefoglalták és átvizsgálták a nő autóját és mobiltelefonját. A gyanú azonnal a kapcsolati bűncselekmény irányába indult el. A kérdés, a volt barátnő találta meg a testet, vagy ő helyezte el, majd hívta rá a figyelmet. Vagy valaki más használta fel őt a gyanú elterelésére. A rendőrség szigorúan ellenőrizte a család minden tagját és közeli ismerősét. A rendőrök a megtalálás helyszíne körül égésnyomokat fedeztek fel. Ez a nyom elengedhetetlen a tettes szándékának megértéséhez. Az égésnyomok arra utalhatnak, hogy az elkövető megpróbálta megsemmisíteni a bizonyítékokat. Talán a fiú ruházatát vagy más tárgyi bizonyítékokat. Ez a pánikszerű reakció reményt ad a hatóságnak. A sietség és a nem teljes sikeres nyomeltüntetési kísérlet miatt előkerülhetnek tárgyi bizonyítékok a krimináltechnikai laboratórium fókuszában, a mikronyomok, ruházati szálak DNS maradványok feldolgozása, valamint az úgynevezett kapcsolódó tárgyak megtalálása és elemzése állt. Visszatérve a kereséshez. A keresőkutyák korábban az Inselzee közelében is adtak egyértelmű jelzést. A rendőrség azonnal búvárokat és speciális szonártechnikákat vetett be. Mivel a tó 1000 részes sekély vízmélységű volt, felmerült a lehetőség, hogy a tettes itt próbálta elrejteni a testet, vagy egyéb nyomokat.
A hatóságok fontolóra vették a drasztikus lépést, a tócsák és a vizes területek kiszivattyúzását. A keresési erőfeszítések gigászi méretet mutattak. A hatóságok ezzel a kulcsfontosságú nyomok megtalálását remélték. És hogyan illeszkedik ez a nyom a megszakadt nyomvonalhoz? A fiú eljutott az Inzelzéhez, talán egy buszjárattal, és így találkozhatott a tettessel. A tettes először az Inzelzé környékén próbálta elrejteni a testet, de meggondolta magát, és átszállította Klein-Uppalba. Ezután indultak meg a célzott átvizsgálások. A rendőrség intenzív nagyszabású akciókat hajtott végre, átfésülve Güstrow körüli farmokat, birtokokat és egyéb elhagyatott melléképületeket. Külön figyelmet kaptak a vidéki kutak és a mezőgazdasági szennyvíztárolók. Ennek a célzott nyomozati fázisnak a legkonkrétabb megnyilvánulása a Reimershageni razzia volt. A rendőrség a razziát egy bejelentés után tette meg. Ez a hely rendkívül közel esik a holttest megtalálásának helyéhez. Bár a hatóságok szigorúan elzárkóztak a kommentálástól, a tény, hogy a razzia egy célzott ingatlanon zajlott, azt jelezte, hogy a nyomozók már nem találgatnak, hanem egy bizonyos személyt vagy kört próbálnak bizonyítékokkal összekötni a tett helyszínével. A nyomozás jövője nagy mértékben függ a krimináltechnikai laboratóriumok eredményeitől. Amíg a DNS és a mikronyomok elemzése nem ad konkrét gyanúsítottat, a rendőrségnek a kapcsolati szálra kell koncentrálnia. A volt barátnő digitális és fizikai adatainak elemzése kulcsfontosságú. Fábián halála mély megdöbbenést és gyászt hozott Németországra. A rendőrség titoktartása továbbra is érvényben van. A 8 éves fiú erőszakos halála rámutatott arra, hogy a legnyugodtabb környezetben is felbukkanhat a sötétség. A nyomozás folytatódik, és a krimináltechnikai szálak elemzése jelenti a kulcsot ahhoz, hogy Fabian Lange végre megkapja az igazságot.